Congratulations, sir. We are in the top of the group. So megnyertük a csoportot. Álom. No, now is reality. Nem, ez most már a valóság. Could be. Az elején lehetett volna, csak álom. Ez egy group because ez egy nehéz csoport volt, ami a karakterisztikáját illeti, ezt ma is láthattuk, hogy micsoda harcosaik vannak. Nekünk voltak rosszabb pillanataink, de a végén szerintem megérdemeltük, hogy megnyerjük ezt a mérkőzést. Nagyon örülök a fiúknak, óriási erőfeszítést tettek ma az egész évben is egyébként, veretlenek vagyunk. Ez olyan, amit szerintem senki sem számíthatott előre, és azt gondolom, hogy mindenki nagyon boldog, velünk együtt az. Azt kell mondanom, hogy először is köszönöm a szurkolóknak, mert amit tettek a csapatért, a srácokért, különösen értem, az valami, amit soha nem éltem át korábban. Van néhány, vagy volt néhány szava. Igen. Csak meg akartam köszönni nekik kint a támogatást, a srácoknak különösen. Természetesen azt is, amikor engem éltettek, és nekem szurkoltak, és ahogy említettem. Azért ez nem megszokott dolog, nem megszokott. Nehéz ezt látni egy stadionban a szurkolók között. Összességében, különösen akkor, hogyha egy külföldi edző vagy, de talán én már nem vagyok az, nem vagyok külföldi. Természetesen nem az. Dominikról van-e néhány szava arról a szintről, amit tud? Jó, nányszor elmondtam már az újságíróknak is, a sajtónak is, amit Dominik hiányolhatott korábban, az az, hogy több gólt szerezzen. Most kétszer is betalált, az első az fantasztikus volt, a második hasonló. Természetesen ő egy kulcsjátékos, de a jövőben még inkább azzá válik, amikor még eredményesebb lesz. Szerencsés vagyok, hogy az én csapatomban van, és szerencsés vagyok, mert több tehetségünk is van, és mindenki végzi a saját munkáját, mindenki keményen dolgozik, de együtt egy csapatot alkotunk. Minden edző szerencsés, mert ez sikeres lehet az ilyen játékosok miatt, nem az ellentéte miatt. What kind of group can you imagine? Miféle csoportot tud elképzelni a csoportkörben? Hát én nem akarok most még könnyű lesz. This is a joke. Ez egy vicc, az easy, a könnyű. It's a joke of my manager. De igazából az én közösségi oldalamat működtető menedzseremé volt. Igazából nekem soha semmi nem volt könnyű. Minden, amit elértem a pályafutásom során, ami azért összességében nem olyan sok, de ez a kőkemény munkának volt köszönhető. Úgyhogy azt gondolom, ha sikeresek leszünk a következő EB-n, akkor az azért lesz, mert mostantól kezdve egészen a következő EB-ig szintén keményen fogunk dolgozni, akkor is, amikor nem leszünk együtt. Köszönöm és gratulálok! Okay.